Csukd be a szemed, vegyél egy mély lélegzetet, és a hosszú kilégzéssel engedj el minden feszültséget. Rendezd a testhelyzetet, képzelj el egy tengelyt, ami a fejed búbját és a gátat köti össze. Ez a teljesen függőleges tengely lesz most a tengelyed. Próbálj meg ebbe behelyezkedni. Finoman húzd be az állad, húzd fel a vállakat, hagyd, hogy visszaereszkedjenek, megtalálják a maguknak kényelmes helyet. A kezeidet teheted egyszerűen a térdedre, vagy a combodra, vagy egy számodra kedves mudrába. Nyugodtan még fészkelődj egy picit, apró mozgásokkal, találd meg a teljesen egyenes tartást, stabilan, de lazánul. Most már figyelmedet fordítsd befelé. Figyelmet fordítsd légzésedre. Figyeld meg, hogy melyik orrukon lélegzel, és melyik most az ártak. Váltott orrukas légzést fogunk végezni, úgyhogy a hüvelykujjadat és a középső ujjadat tedd a homlokodra, és a hüvelykujjaddal és a gyűrűs ujjaddal fogod majd befogni az orrukaidat. Azzal az orrukkal kezdünk, amelyik most éppen nyitott. Befogjuk az zárt orrukat, nyitottan belélegzünk, és a zárton ki. Nyitottan be, zárton ki. Figyelj rá, hogy alhasi légzést végzünk, tehát az alhasba lélegzünk, az alhas mozog, és nem a mellkas. Tehát zárton be, vagy hogy nyitottan be, és a zárt orrukon ki. Akkor engedd le a kezed, pihenj egy kicsit. Megint föltesszük a középső ujjunkat és a mutatójukat a homlokunkra. És most először a nyitott orrokat zárjuk be, belélegzünk az zárton, és aztán csere, kilélegzünk a nyitotton. Ha annyira nagyon zárt lenne a zárt orruk, hogy nem kapsz rajta elég levegőt, akkor természetesen ne végezd a gyakorlatot. Akkor tedd le a kezedet és csak lélegezz nyugodtan. Hatodik után tedd le a kezedet, és figyeld, hogy
Most melyik orruka zárt és melyik a nyitott? Csukd be a szemed, és most figyeld az áramló levegőt mindkét orrnyíláson át. Egyszerre figyeld mindkét orrnyílásnál. Szemléld az áramló levegő útját az orrtövétől a homlokig. Próbálj meg benne maradni minden pillanatban a figyelmeddel. Áramlás szemlélését vidd át a gerinc melletti területekre. Lélegezz a keresztcsonttól a tarkóig, a tarkótól a keresztcsontig, végig a gerinc mentén, és maradj benne minden lélegzetben. Tartsd a figyelmedet végig a gerinced mentén. Figyelmedet rögzítsd a farokcsontnál. Tudatosíts magadban a farokcsont és a gáttájék közötti teret. Figyeld meg kiterjedését, formáját, sűrűségét. Figyeld meg, milyen érzetek, áramlások figyelhetők itt meg. Figyeld a gáttáig és a farokcsont közti teret. Majd minden belégzéssel és kilégzéssel lásd ebben a térben felragyogni a vörös fényt. Következő belégzéssel vidd figyelmet fölfelé az alhas terébe. Tudatosítsd magadban a teret az alhasban, a keresztcsonttól a hasfalig.
Figyeld meg ennek a térnek a formáját, kiterjedését, sűrűségét. Majd vezesd a figyelmed a légzéssel ezen a téren át, a keresztcsonttól a hasfal felé, a hasfaltól a keresztcsont felé. Minden belégzéssel és kilégzéssel lásd felragyogni ebben a térben a narancsfényt. Következő belégzéssel emeld a figyelmed a köldököd magasságába. Tudatosítsd a teret a köldök és a gerinc között. Szemléld ennek a térnek a kiterjedését, formáját, sűrűségét. Figyeld meg, milyen áramlások érezhetők ebben a térben. Vezesd a légzést ezen a téren át. Minden belégzéssel és kilégzéssel lásd felragyogni ebben a térben a napsárga fényt. Következő belégzéssel emeld a figyelmed a mellkasba. Tudatosítsd magadban a teret a szettcsont és a gerinc között. Szemléld ennek a térnek a kiterjedését, formáját, sűrűségét. Szemléld, milyen érzetek, áramlások vannak ebben a térben. Majd vezesd a légzést a szív terén át, és minden belégzésben és kilégzésben lásd felragyogni a zöld fényt.
belégzéssel emeld a figyelmed a torokba. Tudatosítsd a teret a két kulcsont közötti ároktól a nyakcsigolyákig. Szemléld ennek a térnek a kiterjedését, formáját, sűrűségét. Szemléld, milyen áramlások vannak ebben a térben. Vezesd a légzést ezen a téren át, és minden belégzéssel és kilégzéssel lásd felragyogni a kék fényt. Következő belégzéssel emeld a figyelmed a homlokba. Tudatosítsd a teret a homlok közepétől a koponyaűrön át a felső nyakcsigolyáig. Figyeld meg ennek a térnek a kiterjedését, a formáját, sűrűségét. Szemléld, milyen áramlások érezhetők ebben a térben. Majd vezesd a légzést képzeletben a homlok terén át. Minden belégzéssel és kilégzéssel lásd ebben a térben felragyogni az ibolyafényt. Következő belégzéssel emeld a figyelmed a fejtetőhöz. Tudatosítsd magadban a teret a fejtető fölött. Szemléld ennek a térnek a kiterjedését, formáját, sűrűségét. Szemléld, milyen áramlások érezhetők ebben a térben. Vezesd a légzésed ezen a téren át. Minden belégzéskor és kilégzéskor lásd felragyogni a fehér fényt. Vezesd a légzést a fejtető terén át, a belégzéssel fentről lefelé, a
kilégzéssel lentről felfelé. Közben lásd ragyogni a fehér fény. Merülj el ebben a fehér ragyogásban. Oldódj fel ebben a fehér ragyogásban. Válj egyé vele. Válj egyé ezzel a fehér ragyogással. Minden más tapasztalatot engedj el. Következő belégzéssel vidd vissza figyelmed a gerinc melletti területekre. A légzéssel vezesd végig a figyelmed a keresztcsonttól a tarkóig, a tarkótól a keresztcsontig. Vezesd vissza a figyelmed az orrnyílásokhoz. Figyeld a légzés valódi áramlását az orrnyílásoknál. Lassan térj vissza a meditációból. Mélyítsd a légzésed, sóhajts 3-szor, és a harmadiknál hajtsd előre a fejed. Dörzsöld össze a tenyered, hagyd, hogy jól felforrósodjon, és amikor már forró, akkor tedd a szemekre. Érezd a tenyerek kellemes melegét a szemgolyókon.
Aztán finoman masszírozd meg az arcod, a halántékod, a hajas fejbőrt, kopogtasd meg a fejed tetejét, mintha esne rá az eső. Dörzsölgesd meg a nyakad, a tarkót. Aztán tedd vissza a kezed a szemekre, és sűrűn pislogva a tenyeredre nyisd ki a szemed. Kedves egészségedre!